Egészen szőnyeget győzött Miroszláv Lam. Szőnyegre álló hely Gabriel és Kulva Levente felkészül, Gáti Robert és Aurel Lapis. Ilyeneket nem ismertek meg a mai bíróknak. Kontroll alatt van, tartod, az ugyanúgy lesz után. Mit mondtam neked, pedig nem úgy Hát csak 10 másodpercet kaptam. Attilányom másodban marágulni a napot. És lábakkal feszek. Kopogott a fel. Gyerünk, apa! Ezeket nem is lesz. Tudod, tragédia. Tragédia. Igen, és az meg a napot. Ne idegesíts.